hiszen Wittmann mellett többiek is betegséggel, sérüléssel bajlottak, de azért a meccsre összeállt a csapat és vállalták a játékot. 10-essel Marko Šinik, ő irányítja most a kecskeméti csapatot, hiszen milyen hozták el a labdát, egy szép betörés, remek passz, és Kemal Karadzic az első 2 pontos, hazai 2 pontos szerzője. Chambers a másik játékmester a másik oldalon. Egy dobás, Fillmore. Ez pedig 3 pontot ért, és rögtön 2-3-ra módosul így az eredmény. Šinik próbál betörni, aztán lezárják az utat, aztán visszahátrál, keresi a játékos társat. Ismét Šinik. Van még 8 másodperc a Kecskemétnek, egy nagy passz. Távoli dobás Paxtól. Karadzic megküzd érte, és ha megküldött, akkor meg is érdemli a 2 pontot. 4-3. Szabálytalanság után megvan az első kecskeméti falt, és Diki állhat oda büntetőt dobni. A legutóbbi meccsen a Kecskemét kikapott, Zalaegerszeg vendégeként játszottak, és 94-80 volt a házigazdák javára a végeredmény. Diki az elsőt bedobta. Nézzük a második dobását Dikinek. Most már 4-4. Ez meg rövid szűk. Megpróbált menni a saját labdájáért, nem tudta megszerezni. Kizárták a mieink. Šinik jön át. Szép labda megint. Karadzic Kemal. 6-4. Ott a palánk alatt kell vigyázni, aztán kiszórják a labdát oldalra, és elhagyja a játékos a labdát, Kass Balázs. Ő pedig reklamál, hogy meglökték, és azért engedte el a labdát, tehát később bánat. Az alapvonalon álló játékvezető azt mondta, hogy Kecskemét jöhet. Most betámadnak bennünket, hogy ne tudjuk könnyen felhozni a labdát. Šinik gyorsan átér. Vajon ki fog neki segíteni, mert többen is állva várják a labdát. Karadzic Kemal. A festékben nagy a birkózás, aztán kijön Ivkovic. Megint Šinik, megint csak 8 másodpercünk van. Valamit ki kell találni, Šinik majd beviszi. Diki közkölte ki a labdát. Forró Gábor fölpattan és jelzi, hogy nem ért egyet a játékvezető ítélettel. Lehet, hogy van benne valami igazság, amit Forró Gábor látott, hogy leszálló ágban volt a labda, amikor Diki kipöszkölte azt. Nem változik a játékvezetők véleménye. 6-4, és mehet tovább a játék. Diki. Fillmore. A festékben gyűrik egymást, a kecskeméti. Azt a betyárját. Azt hittem, hogy Kucsera megoldja. Részben megoldotta, de aztán csak beszédült a gyűrűbe a labda. 6-6. Újabb szabálytalanság. Ezzel nekik is megvan egy csapatfaltjuk. Karadzic egészen kiszorítva. Šinik. Ketten is figyelnek Šinikre. Ivkovic. Kiperdül, de ott van a segítség megint. Jó időben, jó helyen. Karadzic Kemal viszi hátán a csapatot. Későn figyeltünk a betörő játékosra, Fillmore-ra. Nyolcnál dobhat Fillmore. Kucserának írják be a szabálytalanságot. Fillmore kihagyja. Marad a 8-8. 7-19 van vissza az első negyedből.
Szép betörés, remek leosztás, csak behújjon, így van, Kucsera. 10-8. Fillmore, Kass. Nagyon jó. Részben volt csak jó, Kucsera nem tudta megszerezni a labdát. Távoli lejön, Diki megy érte. Most már 3 faltunk van. Kucserának meg 2. Diki dobhat. Megint szűkre szabja, igen. 10-10. Ivkovics szépen viszi végig az alapvonalon, aztán kiosztja a labdát. Megint nagyon kevés időnk maradt, de legalább egy szabálytalanság megvan. Talán a 2 pont is dukál érte. Kettős erő a Kecskeméti oldalon. 12-10. És jár a dobás. Shannon Bucks. Ez is megvan. 13-10. Vojvoda is beszállt a játékba a másik oldalon. Chambers. Diki várta szépen, de nem tudja megoldani, de legalább a lepattanót megszerzi. Nagyot küzdött Diki. Chambers. Egy nagyon jó pozícióból el lehet engedni a labdát, de nem tudja bedobni a fiatal játékos. Jöhet a Kecskemét. Sinik. Kimani Lawrence próbált neki helyet csinálni. Aztán most magára vállal mindent Kimani, és jól tette. 15-10. Chambers, Vojvoda. Ketten is próbálnak segíteni, a védekezést próbálják lábbal megoldani a kecskemétiek. Vojvoda kapott egy kemény védekező játékost. Ivkovics volt oda, aki le is jön. Kilencesre érkezik Kecskemét oldalon Tóth Barna. 5 perc 30 van vissza az első felvonásból, hogy 15-10-re vezet a hazai gárda. Vojvoda passzolt, Vojvodának passzolt Chambers. Vojvoda, milyen majdnem kiszorították a pályán túlra Vojvoda Dávidot. Egy olyan jó dobás Chambers-től. 15-13. Nem sikerül bedobni, de legalább megvan a lepattanó. Nagyot küzdött érte, és így sincs meg, nincs meg. Jött Bucks, Chambers, nem tudták betenni. Vojvoda közben. Gyönyörű 3 pontos. Kihagytuk a lehetőséget, és kaptunk helyette egy könnyű 3 pontos kosarat. Szép betörés. Ott van egy szabálytalanság, ketten is a földre huppannak, csak nehogy sérülés legyen belőle. Diki már talpon van, és a Kecskeméti is ott van most már, Kimani is, meg Bucks is. 15-16. Sinik jön le. 12-es érkezett Körmendi Bence. Bucks megdobhat. 4:31 van vissza a szünetig, a fordulásig. Kihagyja. Nézzük Bucksot.
15-16-nál tartunk. Ez sincs bent. 2-ből semmi. Chambers robog óriási tempót diktálva. Vojvodai nem jó. Most mi vagyunk lépés előnyben, ott a játékos be lehet fejezni, megugrasztás megvolt. Gyönyörű befejezés. Tóth Barna. Chambers. Kass. Fillmore. Jön Vojvoda. Nekik sincs sok idejük most már, 4 másodperc. Chambers eldobja messziről. Lejön, és a kecskemétek megszerzik a lepattanót. Tóth Barna közben. Lawrence. Megoldja egyedül. Próbál betörni, de vele szemben szabálytalankodik a 17-es Balogh Máté. Egyes érkezik Christopher Martin. – 17-16-os állásnál. Alapra jöhetünk. Vojvoda csak nem megcsípte azt a labdát. Szép betörés oda. Volt egy ütés közben. Fillmore ütött oda. – 17-16. Kimani Lawrence. Megvan. Kicsit nyögben nyelős volt, de megvan. 18-16. Ez már sokkal szebb. 19-16. Chambers. Vojvoda. Szép passz volt, de jó volt a szerelés. Ramicsanyi mutatta be. Bucks. Addig vitt a labdát és próbálta zökkenteni ellenfelét, még sikerrel járt. Chambers. 21-16. Hol a Kecskemét, hol a Fehérvár vezet. Chambers, szép betörés. Befejezés is jó. Úgy. Fillmore besegített. 21-19. Bucks. Vojvodával találja magát szemben, aztán megfordul. Keresi a segítséget. Kimani. Ó, gyönyörű. 2 védő közül Bújtke tette fel a labdát. Martin meg bemegy a darálóba szerintem. Ramicsanyinnal küzdött nagyot. És akkor lehet sétálni, megvan a 5 falt. Közben csere, Sinik jön vissza. Körmendi kap pihenőt. 23-18-nál. Ratko Dremisanyin. Szép. 24-18. Ez is megvan, 25-18. És 2-17 van vissza az első negyedből felvonásból. Karahogy is fog majd bejönni a kecskeméti oldalon. Ez is szép dobás. Balogh. 25-21. Tóth. Sinik.
Sinik akár végigvihette volna, mert a védők teljesen leváltak róla. Vojvoda jön át. Ez 3 pontosra bemegy, nem megy be. Ketten összeszedik a labdát. Sinik közben. Sinik forgolódik. Van még bőven 14 másodperc a Kecskemétnek. És ha elmennek róla, akkor Sinik dobja a labdát. Ramicsanyjal szemben viszont szabálytalankodtak ott a festékben. Balogból szabálytalan. Bucksnál jön. Visszajött Ivkovics Milán. Ramicsanyi megdobhat. Úgy, ahogy kell, 1-ből 1. 26-21. A második már nem jó. 26-21. Vojvoda. Martin, Vojvoda. 3 ember közé vitte be a labdát Vojvoda Dávid. És 1 percen belül vagyunk ezzel a 2 pontossal. Megint közelebb került a Fehérvár a Kecskeméthez. Tóth. Sinik jön neki segíteni, de nem kaphatja, mert Chambers átöleli. Tóth mehet. Átdobja a gyűrűt. Vojvoda. Vojvoda gyönyörűen mozdul jobbra, majd balra. Kiosztja a labdát Martinnak. Martin pedig él a lehetőséggel. 26-26. És egy támadásra mindenképpen van idő, sőt még marad néhány másodperc, a Sinikék úgy gondolják. Ramicsanyi közben. Kecskemétnek van még 9 másodperce. Ramicsanyi pillanatra üresben volt, nem kapta a labdát, Sinik fog betörni. 2 nagy ember közé. Az idő már lejárt. 6,7 másodperc van vissza az első 10 percből. Jön Fillmore, hogyha lejön valaki. Diki jön le. Úgy volt, hogy Balog, aztán Zubillaga meggondolta magát, Diki jött le. Tehát 6,7 másodperc van vissza az első 10 percből. Jól ne kivételkezni. Ez is a nagyon rossz dobás. Ez meg egészen elszállt a tábláig. 26-26 az első negyed vége. Igazából azt láthattuk, hogy a Kecskemét és a Fehérvár felváltva vezet kupában. Sporting Alba 83-79 volt a végeredmény. Akár nyerhetett is volna idegenben az Alba Fehérvár együttese. Vojvoda közben. Fillmore. És inkább kiosztja a labdát, mert nem tudott mit csinálni. Fillmore most már távolról. Nem jó. Ez a Kecskemété. Marad a 26-26. Sinik. Ismét ő. Ott egyedül maradt Karadzsics Kemál. És egyedül van, akkor általában be is dobja. És újabb 2 ponttal lett gazdagabb így a Kecskemét alakulat. 28-26 az állás. Vojvoda közben. Vojvoda, nem jó. Ügyes volt a labdaszerzés. Bucks. Szép, nagyon szép. Shannon Bucks 2 pontosan. 30-26. Jobban kezdett most a Kecskemét. Martin. Távoli hármasokkal próbálkoznak és be is találnak. Kass Balázs a 3 pontos szerzője. 30-29. Ivkovics közben. Martinnal a nyakán. Ivkovics. Sinik. Ő Kassal harcol. 2 ember közé bemegy.
nem tudta már lepasszolni, föltenni sem. Vojvoda. Vojvoda. Megint ugyanazt játsszák, de ez most mondhatlan. Kucsera szedte a lepattanót. Bucks. Egy nagyon nehéz labdát szedett össze Kemal Karahodzic. Ez a Bokapax, ez is megvan. 32-29. És még dobhat is. Karahodzic Kemal. Ez nem volt előkészítve. Rövid volt, szűk volt, lapos volt, minden, ami hibázott, az kijött abban, hogy nem sikerült bedobni. Martin közben. Vojvoda. Vojvoda próbált elbújni Karahodzic mellett. Lábára pöckölte, ezt mutatja a játékvezető. Fölösleges reklamálni, szerintem is láb volt. Jöhetnek oldalról a vendégek. Martin szépen próbál elmenni. Ivkovics nem tudta megakadályozni ebben. De a játékvezető azt ítéli, hogy lépéshibát követett el, és így a Kecskemét hozhatja a játékba a játékszert. Bucks. 32-29-es állásnál. Kemal egy kézzel fogja meg, és egy jó dobóhelyzet, nem sikerül bedobni. Vissza kell sprintelni azon nyomban. Vojvoda. Diki forgolódik. Vissza Vojvodának. 13 másodpercük van. Martin. 3-asra bemegy. Martin nem megy be. Nem is mennek a lepattanóért. 2,2 másodpercük lett volna még. Bucks fordul le. Nem jó dobása. Diki szedte a lepattanót. Vojvoda. Vojvoda. Végig vitte, kirepült egészen. Kemal mutatja, hogy hozzá sem ért. Hát azért ez véleményes. Vojvoda már levegőben gyakorol. 32-29-nél a törlés követően Vojvoda dobhat. Mindkét csapatnak egy-egy csapatfaltja van. Nézzük Vojvodát. Kemal még nem hagyja abba, mindig mondja magáét, fölösleges. Úgysem fogják megváltoztatni az ítéletet. Vojvoda. Egyből semmi. Marad a 32-29. Forrai Gábor gyorsan fölpattan. A második viszont már jó. Kettős csere a vendégoldalon, lejön Vojvoda és Martin. 21-essel érkezik Barnett, és 5-össel Chambers. Bucks közben. Kucsera. Jön már Sinik. Sinik. Szép labda megint. Gyönyörű. Karahodzic Kemal. Sinik remekül kihasználja azt, hogy figyel rá Kemal Karahodzic. Jó a kapcsolat a két játékos között, mert nagyon-nagyon értik egymás játékát, és érzik is egyben. Távolidobás nem jó, ez csak Kecskemétiekkel lehet. 4 ponttal most vezet a Kecskemét, de ez a 4 pont nem jelent semmit sem, tudjuk, láttuk. Az elmúlt negyedben 3-4 ponttal is meglógott az egyik-másik alakulat, aztán szépen visszajött a lemaradó társaság. Ó, de szép játék. Barnett a 2 pontos szerzője. ...31-32.
Szép lesz ez is, így van. Láttam az ívét. Kucsera. 37-32. Chambers. Ez is szép játék. Pálna bemegy, Barnett. Most ő tömik a játékos társak labdákkal, meg volt egy szabálytalanság. Egy nyakrafogás. Kass volt szabálytalan. 3-at cserél most Forrai Gábor. Tóth Barnáék jönnek vissza. 37-32 és 5-23-ban vissza a nagy szünetig. Max. Sinik. Max. Majdnem elhagyta a labdát, olyan gyors volt. Egy fordulat jobbra-balra. Nem jó dobás, de volt közben egy könyökös. Hiába iramodtak meg. Barnették. Volt egy sírszó is közben. És Bucks dobhat. Fillmore volt szabálytalan. Kimarad. Marad a 37-32. Vojvoda már készülődik, nem sokat pihenhetett, szükség van rá. Ez is kimarad a betyárját. Chambers. Dickey. Ön a segítség Barnett személyében. Szép forgolódás, de befejezés nem lehet jó, mert annyira kiszorították a miénk, de ott van Dickey. Ő majd segít. 37-34. Valamiért szól a sípszó. Fillmore jön lefelé. Neki fújtak egy szabálytalanságot. És jön Vojvoda. 37-34, 4-43-mal vissza, és 4 csapatfaltja van már az Albának, és 1 a Kecskemétnek. Ramicsanyi kihagyja. És ezek szerint valami szövegbeszéd is volt, mert még oldalon is mi jöhetünk. Ramicsanyi szedte le a felhők alól a labdát, nem tudja föltenni, nehéz helyzetben van, jön a segítség. Ott van. Tóth Barna. Chambers. Vojvoda közben. Chambers. Megint Chambers. Vele szemben szabálytalankodott a kecskeméti. Sinik. Chambers, Vojvoda. Nagy nehezen elszakadt a védőktől Vojvoda. Chambers. Dickeynek egy labda. És ez jó lesz, még egy dobás is lesz hozzá. Dickey már tudja, mosolyog és megy oda büntetőt dobni. Most már nekünk is 3 csapatfaltunk van. Marko Sinik jön le Kecskeméti oldalon. Dickey meg dobhat. 39-36-nál. Simán bedobja. 39-37 ezzel. Tóth. Bucks. Nagyon messze vagyunk a gyűrűtől, de Bucks megoldja.
Shannon Bucks 42-37. Ez is szép csel volt. Körmendi Bence volt szabálytalan 12-es számmal. Chambers. Ó, de kemény labdát kapott Barnett, nem is tudta megfogni azt. Bucks. Ott a segítség. Kimani Lawrence. Most egy kicsikét meglépett a Kecskemét, és gyorsan jön is a másik oldalon az időkérés. Zúg is a Kecskemét. Igen, most 44-37, ekkora különbség ezen a meccsen még nem volt a két csapat között. Forrai Gábor is oda hívja magához fiait. Dubillága már ott ül, és mindjárt elkezdi fejtegetni, hogy mi is az, ami nem tetszett neki ebben az elmúlt pár percben. Az elmúlt fordulóban, a harmadikban a legjobb játékosok bekerültek a forduló csapatába. Kecskemét oldalról Bucks került be. 27 pontot dobott egyébként Zalaegerszegen a kecskeméti játékos. Az Albából Diki került be, Szegedről Woldridge, az Interből Hicks, az Albából még Vojvoda is bekerült, és Henry a Budapest Honvédból került még be az 5+1-es keretbe. Hát ez volt a harmadik forduló csapata. A megbeszélés a vendég oldalon már befejeződött, a kecskemétek még most hagyják el a mestert, és 44-37-ről folytathatják a játékot. Vojvoda meg a labdával jön mindjárt, aztán gyorsan passzol és játékostársának, Chambersnek. Chambers. Vojvoda. Kas, Piki. Egy jó közbelépés, közbeavatkozás. Sinik volt ott. Jár neki a pacsi. 8 másodperce maradt az Albának, hogy befejezze a támadást. Chambers. Barnett. Kas. Megcsinálja. Szép volt. 44-40. Sinik. Nézzük, lesz-e válasza a Kecskemétnek. Méghozzá milyen válasza lesz. Az sem mindegy. Sinik. Lőtt passz. Ott van repülő ember. Kimani Lawrence. Chambers. Kettesre bemegy, nem megy be. Diki megpróbálja odapöszkölni, és segítsége is van. Többiek megkaparítják a labdát. Vojvoda közben. Hármasra bemegy. Tüzelnek és találnak. Barnett. 46-43. Sinik. Ramicsanyi. Bucks törbe. Bekígyózik és fölteszi. 2 pontos. Legalább 2 pontot dobtunk, de nem jó, ha mindig 3-mal válaszolnak rá a vendégek. Vojvoda közben. Vojvoda megpróbálja higgadtan megoldani. Diki. Berepül ember. Barnett. Jó a figura. Ezt már többször eljátszották nekünk. Most is bejött. 48-46 és 1-48 van vissza a nagy szünetig. Törlést kértek a játékosok. Talán most folytatódhat a játék. Bucks. Megint letámadnak bennünket. Ha nem is szeretnek labdát, értékes másodperceket lopnak el tőlünk. Dramicsanyin. Ki van a festékben, próbálja
figyelni Dramicsanyin, aztán Siniket választja. Kimani. Megvan még a lepattanó, Dramicsanyi egy horoggal. Ez is nagyon szép. 50-45. Alapon próbálnak betörni, aztán sikerül is, de ott van Diki még. Diki kétszer is fölteszi, és másodszáron van betalál. Sinik. 50-47 és 1 perc van vissza a nagyszünetig. Bucks. Eltávolodtak tőle. Lehetőség Ditzer volt, nem tudta bedobni Chambers. Annál inkább ő. 2 pont. Időkérés. 50-49 vezettünk, 4-5 ponttal is. Időt kért Zubillaga. És onnantól kezdve, főleg Barnett vezérletével szépen visszajöttek, fölzárkoztak. 50,6 másodperc van vissza a nagyszünetig. Forrai Gábor kikérte az időt, megpróbál még valamit átadni fiainak. Hát ha pontokkal tudjuk befejezni a félidőt. Egyébként nagyon-nagyon jól játszik a Kecskemét, ahogyan az Alba is. Forrai Gábor a mérkőzés megelőzően elmondta, hogy nem mi vagyunk ennek a meccsnek az esélyesei, mert egy nagyon-nagyon erős Alba látogat el hozzánk. Tiszteljük őket, becsüljük őket, megpróbálunk mindent, ami mellettünk szól, hogy a kecskeméti közönség az kihajtja belőlünk a szuszt a végtelenségig, de hát melyik nézősereg nem ezt teszi sajátjaival. ...50,6 másodperc, 2 támadásra van talán lehetőség, ha a fiúk is úgy akarják. Megnézzük, hogy mit találtak ki Forrai Gáborék. Sinékék is jönnek, másik oldal és sőt, még a másodedző is besétált a pályára. Lényeg az, hogy a kecskemétiek jöhetnek, hozhatják játékba a labdát. 24 másodperc van most a kezünkben, ezzel kell gazdálkodnunk. Karadzic, Bucks. Kemal ott van már a festék környékén. Ketten mennek ki rá, nem is tudja jól föltenni, de ott van a segítség. Megvan legalább a lepattanó, Sinik közben, Sinik törbe. Lágy föltett labda, kipaskoljuk, de nem jó helyre, mert Vojvoda zsákmánya. Vojvoda megáll, mindenkit elenged maga mellett, és látja azt, hogy idő most már nekik dolgozik. Chambers. Jön Vojvoda. Van még 10 másodperce az Albának. Dikit próbálják, nem sikerül. Bucks, 3-1 ellen. Ó, lépés fúj, kedves játékvezető sportárs. Mikor 3-1 ellen megyünk, hát... Még a fehérvári szurkolók is azt hiszem, hogy összekapják magukat, és gyorsan azt mondják, hogy hát ez nem a fújható kategória, na. Mindegy, muszáj megbékélnünk ezzel a döntéssel. 7,8 másodperc van vissza, 50-49, ha jól látom, mert a felső táblán, ami velem szemben van, reklámok mennek. A két oldalsó kicsit takarásban van, de majd csak visszakapom a szemközti táblát is. ...7,8 másodperc, most már látom. Forrai Gábor még mindig méltatlankodik. Ő is tudja, hogy fölösleges, aztán gyorsan leül a székre. Ebből a 7,8-ból kell kihoznunk legalább valamit. Nekem ma az is öröm, ha nem kapunk belőle kosarat, mert általában ilyenkor előlegeskedjük a dolgot, és nem, hogy dobnánk belőle 2 vagy 3 pontos kosarat, hanem eladjuk a labdát, és mi kapunk belőle. Így meg, hogy a vendégek hozhatják, így meg egyszerű a recept, ki kell védekezni. Chambers, megvan, jó, kivédekeztük.
50-51. 50-51, tehát jó volt az a 2 pontos, innen folytatjuk pár perc múlva. Ráadásul a statisztika, lényeg az, hogy 50-51, tehát egyik csapat sem tudta leszakítani a másikat. Sinik jön át a felezővonalon, és találja meg játékos társát, Karadzsicsot. Egy távoli, Kucsera. Már is javít a statisztikán, a 3 pontos statisztikán, 53-51 ezzel, meg az eredményen sem jutott Kucsera ezzel a 3 pontos találattal. Chambers közben, Vojvoda nagyon jó labdát kapott, Diki szedi a lepattanót, és be is teszi. 53-53. Forrai Gábor dühöng egy picit, és igaza is van, mert Diki nem először szedi úgy a lepattanót, hogy két kecskeméti játékos is ott van. Közben Sinikkel szemben Vojvoda volt szabálytalan. 53-53-nál. Vojvodának ez volt az első személyhibája. Karadzsics jön ki egészen messzire, aztán Sinik oda megy hozzá, segít neki. Hoppá, rossz passz. Ez pedig visszajátszás így, amikor megfogta Ivkovics. Maradt tehát az 53-53, és a harmadik negyed legelején vagyunk, 1 perc telt el ebből a harmadik negyedből. Chambers. Diki. És megint Barnett. Minden pozícióban betalál, és 3 pontos szól általában Barnett. Vojvoda elszedik a lepattanót, lábról azért csak oda csordogál hozzájuk a labda. Vojvoda. Chambers. Rossz a dobás, ez meg megvan. Pax. Diki próbált valami zavaró repülést bemutatni, nem sok sikerrel. Max megoldotta, Chambers közben. Chambers. Takács 7-essel. Diki. Maga is meglepődött, hogy milyen egyedül maradt és kaphatta meg a labdát, nem is tudta bedobni. Sinik közben. Sinik. Szépen kígyózik oda be a sűrűbe Ivkovics. Na végre! Jó van, Milán. Ezt a figurát már többször bemutatták a kecskemétek, csak Milán nem tudott betalálni. Chambers. A változatosság kedvéért most a Kecskemét vezet. Vojvoda, Chambers, Diki, Vojvoda, van még 12 másodpercük, Vojvoda, lágyan tette fel a labdát, a pöckölés sem jó. Sinik kocogált a felező vonalon. Sinik, 14 másodperc, gyorsan lecsorgott 10 másodperc Sinik. Akkor így jó. Lecsorgott, nem baj, ha bedobja, akkor semmi gond. Chambers. Ismét ő. Diki segít neki. Ez is szép. Kétszer tudta föltenni Diki, aztán nagyot huppan. Kisodródott a játéktéren kívülre. Bucksék segítették ebben. Szerintem törölni is kell, így van. És akkor beérjük a faltot is. 7 másodperc maradt fönn a táblán. Megvan a precíz törlés, többen is szemmel követik. Egy dolgozik. Talán majd most a minőségi ellenőr átveszi a törlést. Nem, még Chambers is mutatja, hogy nem jó.
Talán majd most folytatódhat a játék. 6:47 van vissza a harmadik negyedből. Vojvodától elcsípik a labdát. Gyönyörű! Bravo, Kucsera! Vojvoda. Diki. És azt mutatja a játékvezető, hogy az Albánál maradhat a játékszer. Kecskeméti lábról pattant ki a labda. Időkérés. A vendégek kérik ki az időt. Zalaegerszegen sem vallottunk szégyen, ám voltak hibák a második félidőben, amelyekből tanulnunk kell. Legfontosabb, hogy kijavítsuk ezeket. Ez a mérkőzés már a múlt, most a Fehérvárra kell koncentrálnunk, mondotta Ratko Dramicsanyin. Egy borzasztóan nehéz mérkőzés vár ránk, és a tudásunk legjavát kell felvonultatnunk. Ez egy bravúr győzelem lenne, ha le tudnánk győzni a hazai pályán az eddig 100%-os Alba Fehérvár csapatát. Dramicsanyin nyilatkozatából szemezgettem. Jelenleg úgy néz ki a tabella, hogy első a Fehérvár, ugyanis ők még nem kaptak ki ebben a bajnokságban. 3-3, második a Falkó, 3 győzelem 1 vereséggel, harmadik a Körmen 3-1-jel, aztán az Oroszlány szintén 3-1 és a Szolnok 3-1-jel. Itt törik meg a tabella, ezt majd később folytatom, mert a játék meg megy tovább. Hatvárom 56. Takás dobta le. Chambers. Vojvoda. Megint Chambers. 6 másodpercük van. 3 pontos kísérlet. És az idegen testet ért. Fölpattant egészen magasra. Palánk oldalára. És így jött a Kecskemét. Följönnek egészen a kék-fehérek. Bax csak nem kirepült a játéktérről. Takás volt vele szemben szabálytalan. Sinik. Hátrafelé jön át a felezővonalon. Karahodzsics Kemal. Nincs segítség, aztán Sinik ott van egészen közel hozzá. Most járatják meg a labdát a miénk. Ez a labda most nem jó, de a kipaskolt labda megint a miénk. Van még 10 másodpercünk. Sinik. Nagy ember van vele szemben. Sinik. Jó a védekezés. Barnett fog betörni. Lágyan föltesz a labdát. Ott a biztosító ember Diki személyében, de nem kellett hozzáérnie, mert behullott a labda. Sinik. Szép betörés, szép befejezés. 66-60. Vojvoda fog betörni. Nem jó dobás. A szabálytalanság viszont ül, még ha Ivkovics nem is akarja elismerni azt. Fillmore fog bejönni. Nál bejön Fillmore. Majdnem elszámolták magukat a vendégek. 7-en voltak fönn a pályán. Chambers nagyon le akart már jönni, aztán mondták, hogy maradjon csak fönn a pályán. Őre ott szükség van. Vojvoda. 1-ből 1. 65-61. Ez is jó. 65-62. Megint volt egy jó futása a Kecskemétnek, de nem tartott ez sokáig. Szépen visszajött az Alba. Sinik.
mindig ő, Sinik. Sinik kapott egy nagyon nehéz labdát, nem is tudja megszerelni, Vojvodáé. Sinik megy vele. Vojvoda csak-csak begyűri ezt a labdát Sinikkel együtt. És még dobhat is. Megint ugyanaz a probléma, szépen összerakjuk a játékunkat, pontokban is megnyilvánul ez, aztán van egy kis zárlat, és visszajönnek a vendégek. Időkérés. Forrai Gábor kért időt. Hát folytatom a tabellát, ami majd ezután a meccs után fog igazából kialakulni. Tehát a 3 győzelem 1 vereséggel a Szolnok áll, aztán jön az ETL 2-2-vel, a Szeged, a Debrecen, Kaposvár, mind 2-2-vel állnak a tabellán, aztán jön a KT 1 győzelem 2 vereséggel, Budapest Honvéd már 1-3-nál tart, és a Pécs szintén 1-3, Sopron 1-3-mal zárja a tabellát. Hát 1 győzelem rendkívül sokat ér, tehát ezt tudják itt Kecskeméten, hogy minden meccs, különösen hazai, az szinte kötelező, de hát tudjuk azt, hogy a Fehérvár most egy jobb kerettel rendelkező csapat. Az elmúlt szezonhoz képest sokan elmentek a fehérvári magyar magból, de a légiósok remekül beilleszkedtek ebbe a csapatba. A vendégek már fönn vannak Vojvoda vezérletével, milyenik is lassan megérkeznek, és 4:50 van vissza a harmadik felvonásból, amikor Vojvoda dobhat. Nem teszi meg azt a szívességet a szurkolóknak, hogy kihagyja, de hát Vojvodától nem is azt várják, hogy kihagyjon egy ilyen lehetőséget. Kicsit nehezen tudjuk áthodni a labdát. Kimani, ő be fog törni, így van. És ha betört, akkor be is fejezi Kimani Lawrence. Diki, ő sem sokat pihen. Vojvoda, Chambers. Egy nagyon-nagyon gyenge passz, ami Bokához ment, szegény Diki éppen csak föl tud tápászkodni. 208 centi magas. Ilyen bokapasszokat nem igen tud megszelídíteni Diki. Arra csak a mi Kemálunk képes néha-néha. Sinik kap pihenőt. Megint törlés. Csak nem teltházban egyébként a kecskeméti Messzi István sportcsarnokban. Ott a vendégszektorban van még hely, egy-két sor. A másik szektorban is egy-két foki, de egyébként nagyon sokan kijöttek erre a találkozóra. Vojvoda. Vojvoda. Nem tudta megoldani. Egy játékos a földön van, visszaszedik a labdát. Chambers 3-asra bemegy, és bemegy. Megint letámadnak bennünket. Most 1 ponttal a vendégek vezetnek. Nagyon nehéz passzolni, nincs üres ember. De ha nincs, akkor Tandrán Micsanyin. 69-68. Nem sokáig. 71 pontja van most már a vendég alakulatnak, tehát ők vezetnek megint. Tóth Barna. Bax. Bax. Nem jó, lepattan. Kimani, megvan. Kimani forgolódik. Inkább kiosztja Tóthnak. Nem jó, de jó!
Tóth Barna. Chambers. Kettő 40 van vissza a harmadik felvonásból. Ez nem jó. Vajon kié lesz? Dikié. Vojvoda. Nagyon sok lepattanó szeret Diki. Vojvoda. Hoppá! Ott volt egy ütközés Dikivel bizony. Bucks meg ott eljátszott a palánknál. Zubilega meg reklamál, meg játékosával is megpróbál emelt hangon beszélni. Zubilega nem érti a döntést. Pedig hát annak a megmozdulásnak súlyos következményei lesznek. Zubilega nem bír magával. Kimani. Megvan. És a másik oldalról jöhet a Kecskemét. Majd, hogyha Kimani a másodikat eldobja. Eldobta. Most jöhetünk majd oldalról. 73-71, ismét a Kecskemét vezet 2. Szűk, sovány 2 ponttal. Sinik ellopják tőle a labdát. És már nem volt idő visszaérkezni. Chambers ezt megoldotta. 73-73. Sinik. Ramicsanyin. És Vojvoda szerel. Szép betörés, szép befejezés. Fillmore. 73-75. Nem is a régen, még mi vezettünk 2 ponttal. Bucks. Kettőssel lesz a Kecskemét oldalon. Bucks leviszi megint a sűrűbe, ellopják a labdát tőlünk. Forrai Gábor jelzi, hogy baj van. Időt is fog kérni. 73-77. 4 pont. Szinte ajándékba adtuk ezt az albásoknak. És akkor nézzük kecskeméti szempontból, hogy a kiírás szerint mikor is játszanak a mieink. Legközelebb október 27-én 19 órai kezdéssel Budapest Honvéd Dunaharszó DTKH mérkőzés lett, tehát idegenben. Aztán november 3-án ismét itthon játszanak a mieink, a Szegedéket fogadják a szokásos 18 órai kezdéssel. És akkor még egy mérkőzés november 11-én a Lions vendége lesz a Dunaharszó DTKH Kecskemét. Egyébként még december 30-án is játszanak a mieink, méghozzá Sopronban fogják zárni az évet, Sopron Dunaharszó DTKH. Aztán nem sok pihenő lesz, mert január 5-én már újabb mérkőzés vár a mieinkre hazai pályán, amikor is a Deacot látják majd vendégül. ...73-77, volt egy nagyon-nagyon rossz időszaka most a Kecskemétnek, volt egy jó futása az Albának, és ez ennek köszönhető. Most 4 ponttal a vendégek vezetnek. A labda felhozásban zavartak meg bennünket, labda vezetésben, elcsenték a labdáinkat, és könnyű kosarakat tudtak aztán szerezni Bucks közben. Bucks lágyan fölteszi, így is jó. Szerintem Vojvoda segítette be a labdát. 75-77. 1-0-2 a harmadik felvonásból. Chambers. Fillmore már bent van a festékben, várja a labdát, meg is kapja. Ezt csak én láttam, a miénk nem látták közelről. Sinik. Szereztünk 2 pontot, de gyorsan kaptunk is rá 2 pontot. Sinik. Bucks kérni, de nem kaphatja, de aztán most kapja. Chambers piszkál neki oda, ahol csak tud.
Úgy ott hagyja, hogy kell Bucks. Pedig hát Chambers sem egy lassú játékos, csak hát ő háttal állt. És megpróbált hátrába kellemetlen másodperceket okolni Bucksnak. 77-79, és látja az órát, 11,2. Ennyi van vissza a harmadik felvonásban. Vojvoda, most kellene kivédekezni, Vojvoda 3-asra bemegy, nem megy be, lepattanó megvan. A távoli dobás majdnem jó, de jó Isten, csak nem bement onnan távolról. 77-79, innen jön az utolsó negyed. Nekünk talán jobban kell ez a győzelem, hogy ne szakadjunk le, ne az utolsó bolyban találjuk magunkat. Chambers, nem jó, megvan. Sinik megáll, magától el a labdát, és várja azt, hogy a többiek elsuhanjanak mellette. Sinik. Kerülés Kemal fordul le, és már harsan a Sipszó. Még ha nem is érti Fillmore, hogy mi is történt valójában, akkor is beérjük a faltot. Neki ez már a negyedik. Le is kapja őt Zubillaga. Sok van még hátra a meccsből, és Fillmore-ra még szüksége lesz. Sinik. Majdnem elhagyta a labdát Sinik. Bucks távolról. Megvan. Dudaszóval egy pillanatban, egy időben. Shannon Bucks. 80-79, egy ponttal most mi vezetünk, de nem hiszem, hogy sokáig. De még mindig mi vezetünk. És megint kiszed a lepattanót. Dickey. Megint volt egy szabálytalanság. Kucserának írjuk be. Ez a harmadik volt neki. Dickey. Dickey. Ott hagyja a labdát Chambersnek. Barnett. Egy kecskeméti lehuppan a földre. 80-82, ott van a 2 pontos vezetés. Bucks. 10 másodperce van. Bucks. Dickey volt szabálytalan vele szemben. Kicsit most szerintem szigorúak voltak a játékvezetők. Mindegy. Sinik. Jól járatjuk meg a labdát. Jó! Ivkovics, Milán. 80-82, egy ponttal vezetünk, de meddig? Barnett. Chambers, hát eddig. Itt a válasz. 83-85. Bucks. Akár is mehetett volna Bucks. El is megy. Leszedik, megvan. Föltenni már nem tudta pontosan, de megvan a szabálytalanság. Barnett mutatja, hogy könyökkel kapott egyet. Egy csapat fajton a Kecskemétnek, 2 az Albának. Sinik. Szépen megy be oda sűrűbe, aztán kijön. Sinik 3-asra bemegy, és bemegy. Bravo, Marco. 86-85, egy ponttal megint vezetünk. Dickey repül a labdáért. Dickey. Megint egy sívszó Dickeyvel szemben. Szabálytalankodott. Sinik. Marco Sinik, megint törölni kell. 7 perc 28 másodperc van vissza a mérkőzésből.
és 1 ponttal vezet a Kecskemét hazai pályán, itt a Nessie István sportcsarnokban, de hát semmi sem dőlt még el. Ez a 7-28 fog majd dönteni, ha a felek is úgy akarják, és nem lett hosszabbítás. Diki. Na nézzük Dikit. Mennyire pontos abból a távolságból. Hiába szólnak a dobok, ez sem zavarja meg őt. Aztán kimutat az edző felé, jelezné, hogy ő tudja ezt, be fogja dobni a másodikat is. Diki. Most Egál. Ezt is bedobta. 1 ponttal most a vendégek vezetnek, Bucks közben. Bucks. Mindig Bucks. Van még 10 másodpercünk, Sinik. Ez is 3-as kísérlet, de nem megy be, Dikié. Diki mindkét palánk alatt rendkívül hasznosan dolgozik. Aztán megint lehuppan a földre. Megint elesik. Csúszik a lábát, látszik, hogy csúszik a lába. Mindenki is törölni. ...86-87, és kereken 7 perc van vissza a mérkőzésből. Sinik is besegített a törlésbe. Csere lesz a másik oldalon. Kas Balázs fog visszajönni. Chambers fog lejönni. Na jöhet a bedobás után. Kas Vojvoda. Vojvoda, hoppá! Kiosztott egy jó nagy könyökös Vojvoda. És bent van. Korai Gábor föl is pattan gyorsan a kispadról. Sinik közben. Úgy alkarral arrébb taszította a kecskeméti védőjátékos. Bucks közben. Nem jó. Vojvoda. Vojvoda. Még mindig ő. Aztán megint szabálytalan. És azt mutatja, hogy Bucks volt szabálytalan. Hát így is lehet fújni. Ezt se így fújtam volna. De nem én vagyok a bíró. Sem a játékvezető. Forrai Gábor is méltatlankodik és jelzi, hogy uram, nézzék már meg a videót, hogy mit csinál. Hátra nyúl, hátraüt. Tudjuk, hogy kiváló játékos Vojvoda Dávid, de hát azért nem kell mindent elnézni. Neki sem. Maxot meg Wittmann Krisztián nyugtatja. ...86-90-nél Vojvoda dobhat. Meg is teszi, ami a kötelessége. És oldalra jöhetnek. Vojvoda. Diki fordult szépen. Egy rossz passz. Ez is átment a felező vonalon. Ez is visszajátszás akkor. 86-91-nél 6-0-6 van vissza a mérkőzésből. Jöhet majd a Kecskemét. Nem lesz könnyű innen megfordítani. Sinik.
még. Diki csak bemutatta, hogy oda megy. Vojvoda csak nem megszerezte a labdát. Dramicsanyi, nem jó. Megszerzik a lepattanót Vojvoda. Hát ez szabálytalan volt. Tóth Barna jelzi is, hogy jogos a sírszó. Továbbra is 86-91 Vojvoda. Ez meg lehet, így van. Jó labda előre. Bucksnak. Zúg a Kecskemét, mert a szurkolók látják, hogy a kecskeméti alakulat mindent megtesz annak érdekében, hogy megnyerje ezt a mérkőzést. Közben Vojvoda kap egy nagyon-nagyon nehéz labdát, de még az ő zsákmánya lesz, sőt annyira, hogy él a lehetőséggel, szerez egy 2 pontos kosarat. 93-nál tart a vendég alakulat, mi meg 88-nál. Dramicsanyin. Csak nem eldobta a labdát, de aztán látta, hogy kimennek rá. 3 másodperc. Nem jó. Mondod a 88-93 Vojvoda. Barnett. Takás passzolt, aztán teljesen üresen álló játékos kapja a labdát. Ó, Diki mekkorát esik. Igen, jól mutatja a kecskeméti Kimáni, hogy Diki mászott a hátára. Kimani tartotta egy darabig, aztán elengedte. Így huppadt a földre Diki. Négy perc 29 van vissza, és ha a törlés befejeződik, akkor Kecskemét jöhet és támadhat. Alapvonalra jöhetünk, hogyha a játékvezetők és a zsűri asztala megbeszéltek mindent. Nem tudom, mi a problémájuk. Csak ott hagyják a zsűri asztalt. Egyébként az ellenőr nem más, mint Balogh László György. Na, talán folytatódhat ez a 4 perc 29 másodperces végjáték. Bucks. Takás próbálja szívni a vérét. Bucks. Szép betörés, kiosztás. Dramicsanyin. Nem jó. Dikié megint. Van még bőven 10 másodperc az Albának. De nem jó, Diki megy a labdáért. Nagyon jó szeme van, és nagyon-nagyon atlétikus mozgású Diki, de néha a saját testi épségét is veszélyezteti ezekkel a vetődésekkel. Ivko is meg törlés kér, mert a labda is nedves. 3:56, sokkal okosabbak nem lettünk, maradt a 88-93. Ivkovics fogja elkerni a labdát. Igen. Ivkovics gyorsan odaadja a játékos társának, Siniknek. Sinik. Jön át a felező vonalon. Sinik. Dramicsanyin. Jó, bizony jó. Chambers volt szabálytalan. De ez csak a harmadik csapatfaltja az Albának. Közben fogynak a másodpercek.
Nekünk most nagyon-nagyon fájdalmasak ezek a másodpercek Sinik közben. Dramicsain dobni kell, és ő be is talál. 91-93. Chambers csúszkál. Nehezen tud talpon maradni, mert Sinik keseríti az ő életét. Senki sem pontozódott még ki, többen is 4 faltal még állnak a pályán, hogyha ott vannak, vagy pedig kispadon várnak még egy-egy bevetésre. 3 perc 25 van még vissza. 91-94. Chambers. El is beszédül. 91-95, hogyha a táblán is megjelenik a 2 pont, megvan. 3 pontosokra vagyunk kényszerítve, azt kell dobnunk, hogy legyen valami esélyünk még. 2 is nagyon fontos, a lényeg az, hogy úgy fejezzük be, hogy dobunk belőle valamit. Így, Kimani Lawrence. 93-95. Most kellene kivédekezni legalább. Egészen közel lágyan. Ezt nem tudja elhibázni Vojvoda. Megint futhatunk a pénzünk után. 93-97-nél Sinik. Kimani. Lecsorog a labda. 3-an vannak most már, de mi is visszazárunk. Vojvoda mutatja, hogy nem kell sietni. Vezetünk, és nálunk van a labda. Van még 12 másodperc az Albának. Már áll a kispad. Nem tud bepottyani, de megint kiszedi a lepattanót. Diki. Az ő kezéből viszont kivesszük. 2-0-7 van vissza a mérkőzésből. Sinik. Be kell találni. Nem megy be. Dikié. Karadzsics jön majd vissza. 1:55-nél. Vojvoda. Chambers. 8 másodpercük van. Chambers. Akár dobhat is, mert senki nem megy rá. Nem dobja be. Tudták a miénk, hogy most lehet hagyni, hadd dobjon, hát ha nem megy be. Kockáztattunk, mert most bejött. De válaszolnunk kellene. Ez sem jó, nem, de megvan. Kimani forgolódik. Legalább dobhatunk. 93-97. És 1 perc 22 van vissza a mérkőzésből. Akár mi lesz a végeredmény, mindkét csapat megérdemli a dicséretet. Mindent megtettek annak érdekében, hogy győztesen hagyhassák el a játékteret. És kimarad. Marad a 93-97, 1:22-vel a vége előtt. Jó, 94-97 időkérés fog következni. Nem, csak csere. Három ponttal vezet az Alba. 1:18-al a vége előtt. Ha pontokat szereznek, akkor nagyon-nagyon nehéz helyzetbe kerülünk. Már most is ott vagyunk, de így meg aztán főleg. Itt van Fillmore. Fillmore 2 pontosával tovább nőtt a távolság, a különbség. Harmadik idejét kéri ki a kecskeméti vezetőedző Forrai Gábor. És ne felejtsék el, a Kecskemét legközelebb az 5. körben a Budapest Honvéd otthonában lép majd pályára pénteken. Az Alba meg az Olajjal fog majd játszani, az Olaj csapatát látja vendégül, tehát nem akármilyen mérkőzésre van kilátás. Tehát a következő 5. fordulóban Budapest Honvéd Kecskemét és Alba Olaj mérkőzése kerül sor többek között. Remek meccsek
jönnek sorban, mint mondottam, egészen december 30-án lesznek mérkőzések. 94-99 és 1 perc 07 van vissza. A jobb csapat viszi el ma a pálmát, és az a jobb csapat nem lehet más, mint az Alba Fehérvár együttese. Jobb a cserepad, a keret, erősebbek, mint mi vagyunk, különösen úgy, hogy Wittmann Krisztián sincs a miénk között. Mindent rendben találnak a játékvezetők, akkor talán Forré Gábor is hagyja, hogy behozzák a miénk a labdát. Ivkovics fog labdához érni, aztán odaadja Siniknek, Sinik hagyja, hogy guruljon, addig nem mennek a másodpercek Sinik közben. Minél hamarabb kellene dobnunk. Szép betörés, de nincs meg. Jó a szerelés is állítólag. Fillmore. Bocsánat, Barnett volt az. Két hasonló testfelépítős játékos, de Barnett volt, aki remekül védekezett, ne vegyük el tőle az érdemet. 1 percen belül vagyunk, 94-99. És a szabálytalan védekezés volt, dobhatunk, de hát 1 percen belül vagyunk. 57,8 másodperc van vissza a mérkőzésből. Barnettnek már elmegy pacsizni, hiszen ő neki megvan az 5 faltja. Egyedül ő szállt ki a játékból. Pax. Nincsben. Örömünnep az albás szektorban. Maradunk a 94 pontnál, ami nem semmi. Ritkán szoktunk ennyi pontot szerezni hazai pályán is. De hát az ellenfél jobb volt, és ők szereztek 99 pontot. Ez már megvan. 95-99. Még egy szépség Flastrom következhet. 90. Ez is megvan. 96-99. Időt kérnek a vendégek. 57,8 másodperc van hátra. Ezt csak ők tudják elbukni, elügyetlenkedni, mert különben ezt a Kecskemét labda nélkül nehezen tudja megnyerni. Így a Fehérvár marad egyedül 100%-os a mezőnyben. Minden meccsüket megnyerték, míg a Kecskemét kikapott a Debrecentől, az ETL-től és most az Albától, és a Sopront verték meg a miénk, ezért van egy győzelmünk, és ez bizony azt jelenti, hogy 1-3-as mutatóval ott a vége felé fogunk elhelyezkedni a tabellán. Na, de hát rengeteg van még vissza a bajnokságból, és ha sérültjeink felgyógyulnak, akkor még ennél szebb eredményeket tudunk elérni. Na nézzük, mi marad még, mit tartogat még az 57,8 másodperc. Mert az Alba, hogyha okosan, ügyesen csinálja, és miért ne csinálna, akkor simán lehozhatja ezt a percen belüli időszakot. És erre megvan a játékos kerete Zubillagának. Alejandro Zubillaga, a győztes csapat vezetőedzője. Na nézzük! 24 másodpercig náluk lesz a labda, az biztos. Vicky Chambers. Ha kivédekezzük, akkor van még valami esélyünk. Ha nem, akkor még szaladhatunk. Chambers se dobta el. Visszakapja a labdát. Most dobja el Chambers. Nem jó. Megvan. 37,1, mire kimondom, már csak 32 másodperc van vissza.
Ki fog dobni? Távolról. Megint kijátszott labda, és nem jó. Átgurul lábak között, és milyen szerencséjük van. Bucks meg védekezett. Nagyon sportszerűen felsegíti játékos társát, ellenfelét. 18,1 másodperc. Még mindig megvolt az esélyünk arra, hogy egyenlítsünk. Senki sem merte vállalni a 3 pontos kísérletet, senki se állt bele, és addig passzolgattunk, míg a labda kicsorgott a kezünkből. Na nézzük, Chambers mit csinál. Ő is hullafáradt lehet már. Chambers. De azért becsorog a labda a gyűrűbe. Chambers, megvan a 100. Chambers. 101. És van 18,1 másodperc. Bucks távolról. Megvan. Ezt kellett volna csinálni az előbb is. 99-101, tehát még mindig tartogat valamit ez a mérkőzés. Újabb időkérés. 11,7 másodperc van hátra a mérkőzésből. Wittmann Krisztiáns odaint a zsűriasztal felé. Jelzi, hogy érti, tudja, hogy mi fog következni. Forrai Gábor meg gyorsan maga köré gyűjti játékosait. És elmondja, hogy mire lehet számítani, mit fog húzni az Alba, mit kell válaszolnunk arra. A, B, C variációk előjönnek. Magasítás következik, Kemal fog bejönni. Letelt az időkérés. Senki nem akar elindulni a pálya felé. Na talán már most jönnek Vojvodáék, Ivkovicsék. Tehát 99-101. És hát a legnagyobb gond, hogy ők jönnek. És bőven végigjátszhatják ezt a 11,7 másodperces időszakot. Vojvoda. Bucks volt szabálytalan. Tudta, hogy muszáj szabálytalankodni, hadd dobjon Vojvoda. Na de hát Vojvoda általában jól végzi ezeket. Jó ítélet végrehajtó. Mindegy, akinél van és volt a labda, azt meg kellett támadni. 99-101, szólnak a dobok. Tök fölöslegesen, mert Vojvoda behinti. 99-102. Kimarad, és mindig van még esélyünk. Bucks. Nagyon nehéz labdát passzol Bucks. Sinik meg majdnem félfordulatból fölteszi a gyűrűre. 5,3. Kint volt a labda, megint egy lehetőséget szúrtunk, szalasztottunk el. Diki előre megy. 5,3 másodperc. Megpróbáljuk őket letámadni, ne tudjanak passzolni. Takács, be kellene dobni, így van. Chambers. Már is odaütöttünk. 4,8 másodperc. Lehet menni dobni büntetőt. Ivkonak ez a harmadik szabálytalansága. Chambers áll oda. Chambers. Bedobja. 103. 99-103. Ez is bent van, azt jelenti, hogy 3 pontosan sem vagyunk jók. Nem is mennek ki rá Sinikre. Sinik távolról nagyon jót dob,
fölösleges már bármiért menni. 99-104-re győzött az Alba, és ahogy mondottam, a Jobbik a ma látottak alapján a Jobbik csapat győzött, csak gratulálni tudunk nekik. 100%-os Alba, köszönöm, hogy velünk tartottak, viszontlátásra, viszonthallásra.